Ellenőrző gyakorlatot tartottak a 175 km hosszú szerb-magyar határszakaszon november 26-a és december 1-e között a határvédelmi feladatokba bevont katonai alakulatok. A gyakorlat elsődleges célja a katonák reagáló képességének, a logisztikai támogatás gördülékenységének ellenőrzése, a feladattal összefüggő katonai képességek gyakorlása, valamint a rendőri erőkkel kialakított együttműködés szinten tartása volt. A Magyar Honvédség a kezdetek 2015 óta vesz tevékenyen részt az illegális migráció kezelésében. Az azóta eltelt időben megtett műszaki, jogi és élőerős védelmi intézkedéseknek köszönhetően Európa legjobban őrzött schengeni határa Magyarország déli határszakasza lett. A technikai korszerűsítésnek köszönhetően idén nyáron a katonákat ki lehetett vonni a rendőri erőket támogató feladatokból, így a Magyar Honvédség erői az alaprendeltetésükből fakadó feladatokra koncentrálhattak. Koron Ferenc altábornagy, a honvéd vezérkar főnöke úgy fogalmazott, hogy a katonai erő kivonása azonban nem egyenlő a Magyar Honvédség határvédelmi feladatainak befejeződésével, hiszen egy készenléti rendszert dolgoztak ki, amely biztosítja a határvédelmi feladatokkal megbízott állomány azonnali visszailleszkedését. Ezt a készenléti rendszert tesztelték a Közös Akarat 2018 gyakorlaton, amelyen 2300 katona vett részt 310 technikai eszközzel, amik között például harcjárművek, helikopterek és rohamcsónakok is voltak. Az ellenőrző feladat szükségessége kapcsán Németh Szilárd, a Honvédelmi Minisztérium parlamenti államtitkára miniszterhelyettes rámutatott, a magyar és az európai titkosszolgálatok szerint mintegy 70 ezer migráns várakozik arra a Nyugat-Balkánon, hogy meginduljon az unió területe felé, és hogy meggyőződjenek a határvédelmi feladatokba bevont katonai alakulatok felkészültségéről. A honvédvezérkar főnöke a honvédelmi miniszter felkérésére és a belügyminiszter egyetértésével ezért rendelte el a Közös Akarat 2018 gyakorlatot. A 72 órás gyakorlat tapasztalatai alapján Koron Ferenc altábor nagy, a honvédvezérkar főnöke kijelentette, a készenlétbe vezényelt katonai alakulatok zökkenőmentesen visszailleszkedtek a határvédelmi feladatokba, a rendőrök és a katonák motiváltan, figyelemmel végzik munkájukat, bizonyítva, hogy Magyarország területi integritása és a magyar emberek védelme biztosítva van.